itt vagyunk a játékszerkesztőbe, itt csinálok egy hozzáadást, egy import 3D modellt, itt megkeresem azt, amit az előbb csináltam, az FBX-et, amit exportáltam, csinálok egy megnyitást, és itt láthatjuk a mutogatós leányt. Élő nagyságába. Ugye a neve ez, és az animációs szekvencia az itt van. Az animációs rész. Ugye nincs más, csak fölemeli a kezét, gyorsítok egy kicsit, tehát egy 50-es legalább legyen, vagy 60-as. És akkor annyit csinál csak. Behajtja egy kicsit a kezét, elnéz jobbra, fölemeli a kezét, és visszaáll. Ezzel annyi a feladatom, hogy importálom. Ugye nekem van egy hely, ahova szoktam importálni, hogy mindegyik egy helyen legyen. Beállítom itt. De nem lényeges, mert ezt így ebben a formában úgyse fogjuk soha használni. Tehát itt ezzel meg vagyok, a következő már a karakterszerkesztő lesz. A feladatom most az, hogy ezt átmásoljam az alapkönyvtárába, ami nekem jelenleg itt található. Van egy külön Winchesterem, ahol ezt tárolom, és ez Steam Apps, Common, Game Guru Max, Files, Character Creator Plus, és az animációs könyvtárban van nekem egy saját könyvtáram, én ide rakom be ezeket. És itt van nekem ez a két fájl, amit nekem át kell másolnom. Innentől indul a add és a karakterszerkesztő, létrehozó. Itt beírok egy nevet, teljesen mindegy, kiválasztom a nőt, ugye szerkeszthetem milyenre akarom, egy ilyen tetovált arcú leány. Hát nem tudom. Egy ilyen haj. Hát legyen ez. És jönnek az animációk. Ugye itt van az alap animáció készlet, amivel ő rendelkezik. Ennyivel tudunk variálni, ennek a döntő többsége harcról, verekedésről, lövöldözésről, ilyenről szól. Hogyha én bármi mást akarok vele csinálni, nem megölni akarom, vagy megséríteni, vagy verekedtetni, akkor gyakorlatilag magamnak kell gondoskodnom róla. Tehát betöltök egy animációs fájlt, ami nekem ugye nem itt van, ahol jelenleg van, hanem ebbe található. Kezdem rögtön azzal, amit csináltam. És itt láthatjuk is, hogy mindjárt használja is ezt az animációt, legalábbis bemutatja. Mivel nekem van több is, ezért betöltöm a többit is hozzá. Van egy egyszerű, egy másik mutatás, van egy, ahol tornázik,
És létrehoztam én már egy ülő animációt is, egy tétlen ülő animációt. Ez már sokkal aprólékosabb, és ugye lehet látni, hogy helyenként a nadrágjába vagy a ruhájába belemegy az ujja. Tehát ilyenekre is kellene figyelni, hát ugye nem számoltam hozzá a ruhát igazán. Tehát hiába csináltam azt, hogy magához az alakhoz pontosan hozzánéztem, hogy ne érjen hozzá a keze. A ruhát mindig rá kellene számolni, milyen ruhát rakok rá. Hogyha most őrá raktam volna azt a nagyon szűk nadrágot, amit még elvileg megtehetek, így már jobb egy kicsit. Beállítottam a karakteremet, hogy nincs fegyvere, és csak beszéljen mondjuk, és elmentem a karaktert, és ezzel meg is vagyok.